Megint szövegfelolvasót használok. Üdvözlök mindenkit! Mai naptól erre a YouTube csatornára tényleg nem teszek közzé több videót. Nagyon egyszerű oka van, mindjárt elmondom. Hozzászólásokat, meg posztokat fogok kitenni továbbra is, meg olvasni is fogom őket, meg hozzászólásokra reagálni is fogok, csak videók nem lesznek. Hogy miért? Egyetlen szóval el lehet magyarázni. Reklámok. Valamiért a YouTube az én videóim előtt is reklámokat erőltet a nézőhöz, pedig én nem emlékszem, hogy ilyenben megegyeztünk volna. Rengeteg ember beszélt erről a fenoménról, például Moist Critical, és úgy érzem, hogy ez tényleg kezd kicsúszni az irányításból. Ha 2008-ban fenn tudták magukat simán tartani 70%-kal kevesebb reklámból is, akkor most ez miért nem menne? Na mindegy, a lényeg, hogy itt videók nem lesznek. Ezentúl most már videán, a videa.hu weboldalon lesznek találhatóak a legújabb videóim. Köszönöm a megértést, viszlát!